Hey, hey, baby, I wanna know if you be my girl. Sziasztok! Én Bálint vagyok, a TTK nagykövete. Mai videóban pedig a golyatáborról, a jelentkezésről, illetve a golyatábori programokról fogunk beszélgetni, szót ejteni, valamint kitérünk arra is, hogy mit is vigyél magaddal a golyatáborban. Ha érdekel a videó, tartsatok ma is velünk! Bizonyára már mindannyian megkaptátok az értesítő e-mailt, hogy melyik szakra nyertetek felvételt, illetve talán a golyatábor jelentkezéssel kapcsolatban is kaptatok információkat. A fénykép a passzatokhoz fog kelleni, amit a golyatábor belépésekor fogtok kapni, mint nyakbalkasztó, amiben nagyon sok hasznos információ lesz benne. Egy egyetemi golyatábor lényege, hogy megalapozza az egyetemi éveidet, hogy találkozz a barátaiddal, megismerkedj már viszonylag barátias közegben a tárgyaiddal is, az oktatókkal, ha úgy van, illetve a kari vezetőkkel, valamint az egyetemi hallgatói önkormányzattal, amely majd a munkádat fogja segíteni, illetve a tanulásban fog segíteni, végigkövetni téged majd az egyetemi éveid alatt. Nálunk a TTK-n a golyatábor az nagyon-nagyon családias, és iszonyatosan nagy élménnyel gazdagodik az, aki részt vesz. Mondanék is erre pár példát. Egy egyetemi golyatábor lényege alapvetően az információszerzés. Az, hogy informálódj arról, hogy mi lesz majd a tanév menete, kik lesznek az oktatók, körülbelül milyen tárgyaid lesznek, hova kell majd menj, illetve a kollégium jelentkezés is nagyon fontos ebben az időszakban. Ezen kívül még fontos megemlítenem, hogy itt ismered meg majd a leendő barátaidat, illetve azokat a személyeket, akikkel az elkövetkezendő 3 vagy 5 évet egy iskolapadban fogod leülni, együtt fogtok majd járni, tanulni, együtt fogtok járni rendezvényekre, és együtt is fogtok valószínűleg vizsgázni is. Én, amikor visszaküldtem a golyatábori jelentkezésemet, persze elküldve a passzomhoz szükséges fényképet, a nyugtát a befizetésről. Annyi pontosítást még hozzáfűznék, ami az idei évben újításnak számít, hogy a golyatábor összegét nem check, hanem netes Simple Pay formájában tudjátok majd kifizetni. És a személyes adatokat is. Akkor tűkönőrve vártam azt, hogy na, mikor lesz már golyatábor, mikor lesz már augusztus 23-a, és amikor elérkezett az időpont, szerencsére már előtte Messenger csoportokat létesítettünk, és beszéltünk a leendő szaktársaimmal, és több emberrel már megbeszéltem Messengeren is, hogy aki Szexárdról érkezik, vagy indul, vagy átutazóban van, azzal közösen utazunk a buszon, vagy hogyha kocsival jön, akkor beülhetek-e hozzá kocsival, vagy akkor utazzunk együtt Sikondára. Szóval ez szerintem nálatok is megbeszélés kérdése lesz, és bízok benne, hogy ti is vagytok ennyire barátságosak már az első pillanattól kezdve, hogy ilyeneket megbeszélhessetek. Szóval nálam ez így történt, az egyik szaktársammal meg is beszéltem, hogy na, akkor közösen fogunk elutazni busszal Sikondára, és már Pécsen az autóbuszállomáson is sokkal több emberrel találkoztam, aki célirányosan Sikondára a golyatáborba indult, és azt még hozzáteszem, hogy érdemes busszal érkezni, hiszen ha a kocsival érkeztek, akkor vissza kell majd menjetek az állomások elejére, ugyanis a sikondai fordulónál kezdődik a golyatábor, tehát hogyha bementek kocsival és bementek a táborra, akkor vissza kell valószínűleg a bőröndötökkel együtt sétálnotok, szóval én nagyon javaslom, hogy inkább a buszt választátok. Visszatérve az én sztorimra, busszal érkeztem Sikondára, és bődületesen meleg volt, de már szerencsére az első állomáson kaptunk frissítést, és az állomások végén Sikondára a táborra beérve már nagyon nagy élményekkel gazdagodtam azon a kis 30 perces szakaszon is, vagy 30-45 perces, nem is tudom már mennyi volt az ideje annak, mire beértünk a táborba. Minden esetre megtanultam már az alapokat, tehát az állomások azok nem véletlenül vannak kialakítva, és a táborba érve is elfoglalhattuk a szálláshelyünket, és jöttek folyamatosan a programok is, amikről most annyira nem szeretnék beszámolni. Hamarosan ki fog jönni egy programterv ezzel kapcsolatban, ott értesülhettek arról, hogy mikorra kell érkezni, illetve el kell jönni Sikondára, tényleg át kell élned. És most térjünk is arra, hogy mit is vigyünk magunkkal a golyatáborra. Tisztálkodási szereket, vitaminokat, okmányokat, és olyan nem hétköznapi dolgokat, mint amiket én is ide készítettem nektek. Hozhatsz magaddal ilyen buliszemüveget, napszemüveget, parókát, akár bírói sípot, szóval tényleg, amit el tudsz képzelni. Matracot, bármi, amit otthon van, fedő, WC papírtól elkezdve a cipőfűzőkészletig, varrókészletig, bármit, mert lesznek olyan feladatok, ahol ilyen dolgokkal kell színesíteni a
például aki még tud nagyvetélkedőt is. Ezen kívül, ami még nagyon fontos, hogy benn legyen a táskádban, a bőröndödben, az a jókedv és a vidámság. Az egyetemi gólyatábort nem szabad kihagynod. Ott kell, hogy legyél, át kell, hogy éld a feelinget. Tehát augusztus 23-án találkozzunk Sikondán. Addig is pihent ki magad, pihenj rá a táborra, hiszen felejthetetlen 3 napban lesz részed. Ha nem tettétek volna meg, iratkozzatok fel a csatornára, lájkoljátok a videót, és a következő videóban találkozunk megint. Sziasztok!